Sziasztázó déliek, robotoló északiak. Ez a sztereotípia remekül megvilágítja azt, amit az Európai Unióban észak-dél konfliktusnak nevezünk. Ennek az ellentétnek az alapja az, hogy az északi országok, mint Németország vagy Svédország több területen jobban teljesítenek, mint az olyan déli országok, mint Görögország vagy Olaszország. Ez a probléma évszázadok óta feszíti a kontinenst, éppen ezért van szükség az EU kohéziós politikájára. Európa északi és déli része között régóta húzódik egy határvonal. Ez mind kulturális, mind vallási, mind pedig gazdasági szempontból megfigyelhető. Északon germán nyelvű és főként protestáns emberek élnek, míg délen a latin nyelvek dominálnak, és a katolikus, valamint a görög-keleti vallás van többségben. Nem elhanyagolhatóak az éghajlati különbségek sem, hiszen délen jóval melegebb az időjárás, így másfajta növényeket termesztenek, és a nyári napokon pedig napközben gyakran elviselhetetlen a hőség. A történelem során a két terület egymástól elválaszthatatlanul fejlődött, ugyanakkor az ipari forradalom idején az észak gyorsütemű növekedésnek indult. A déli országok lemaradtak, és a hatalmas gyarmatbirodalmak ellenére sem sikerült érdemi növekedést produkálniuk. A történelem során kialakult különbségek mind a mai napig megvannak. Az északi országok egyfőre eső éves GDP-je körülbelül $45,000, amíg a déli országokban ugyanez csak körülbelül $33,000. Északon a munkanélküliség mindössze 5%-os, ezzel szemben ez a szám délen 9% környékén van. Ezeket az adatokat látva sokan azt mondják, hogy ennek az oka az, hogy a déli országokban élők nem szeretnek dolgozni, és így kevesebb időt töltenek munkával. Az adatok viszont más mutatnak. Az északi államokban kevesebbet dolgoznak, mint a déli államokban. Németországban például átlagosan évi 1413 órát dolgoznak az emberek, amíg Görögországban 2032 órát. Ráadásul Németországban az embereknek több szabadságnap jár, és az állam is jobban támogatja az állampolgárokat, mint a déli nemzeteknél. De akkor mi ennek a hatalmas különbségnek az oka? Az északi és déli országok közötti különbségek már a kezdetektől fennálltak. Olaszország ugyan alapítója volt az EU-nak, de északi és déli területei között mindig is hatalmas fejlettségi eltérések voltak. Görögország 1981-ben, Spanyolország és Portugália pedig 1986-ban csatlakoztak. Az új tagállamok bekapcsolódva a közös piacba hirtelen a periféria szerepében találták magukat. A szabad piac bővülésével érvényesült az a jelenség, hogy a fejlettebb északi országok gazdagodtak, és a fejletlenebb déliek pedig egyre szegényebbek lettek. Az Európai Unió felismerve ezt a folyamatot úgy döntött, hogy létrehozza a kohéziós politikát, hogy ezzel mérsékelje ezt a jelenséget. A kohéziós politika kapcsán létrehozott programok és intézkedések viszont pénzbe kerülnek. A pénz előteremtésére szolgál az EU költségvetése, amelynek lényege, hogy minden ország a bruttó nemzeti jövedelmének egy kis részét beadja közösbe. Például Magyarország 2020-ban 1,5 milliárd eurót fizetett be az uniós költségvetésbe. A déli országok összességében az EU nettó haszonélvezői, hiszen több támogatást kapnak vissza a költségvetésből, mint amennyit befizetnek. Napjainkra a kohéziós politikának köszönhetően ez az arány már javult, de még így is összesen 37,4 milliárd eurót kapnak ezek az országok, és csak 34,6 milliárd eurót fizetnek be. Ennek az összegnek kicsit több mint 50%-át ezek az országok a kohéziós politikán keresztül kapják meg. Ezzel növelve a gazdasági, szociális és területi kohéziót, munkahelyeket teremtve, fejlesztve a közlekedést és az infrastruktúrát. Az EU kohéziós politikája tehát a kulcs ahhoz, hogy az Európai Unió országai között csökkenjenek a különbségek. Először a déli országok kapcsán fogalmazódott meg az igény, és az így kialakult szakpolitika hatalmas fejlődésen, bővülésen ment át az utóbbi évtizedekben. Az EU kohéziós politikája az, ami összeköti az országokat, megerősíti kapcsolataikat, és ezzel megmutatja az egységet a sokszínűségben, otthonunkban, Európában.